És egyébként szerintem az is megvalósítható lesz majd a jövőben, hogy szinte teljesen ugyanolyan hangon beszéljen egy másik nyelven. Uh -huh. Szóval. Uh... Ja, értem, hogy tehát nem csak egy ilyen random szinkron lenne, hanem hogy rendesen Igen. az én hangommal lenne portugál. Tehát én beszélni Igen. portugálul. Hát mondjuk az durva lenne, azt meghallgatnám. Igen. Következő műsorunk 18 éven aluliak számára nem ajánlott. Mia, eu estou muito animada em conversar com você hoje, porque os meus alunos me perguntam o tempo todo quais são as diferenças entre o português falado no Brasil e o português falado em Portugal. Então, eu estou muito feliz em conversar com outra professora de português especializada em português de Portugal. Hoje eu gostaria que a gente falasse um pouco sobre a pronúncia: quais são as diferenças de pronúncia entre o português falado no Brasil e o português falado em Portugal.